vlog. Hello, Zara. Hello. Nézd az utat, Zara. Van, aki csörög a izérek. Leőszlő. Most megyünk egy ilyen. Szia, elindultunk, nem sokára ott vagyunk. Jó, de ebben már várunk benneteket. Jó, hát bocsi, most sikerült elindulni. Most Szia! jó, kézi meccsre. Szia! Semmi baj, hello. Aztán fölveszünk a Apkája volt. Bogi apkája volt. 150-es. Az nincs odaírva, mit Anya Bolya hány éves lett? Nem tudom. Nincs odaírva. Ezt nem szokták tudni. Ja, csak Bolya. Hát akkor Bujána. Tudom, de Bolyának hívják. Ja, nem úgy, de vagy nem tudom, mekkora összeg van még. Bolyána. Ki tudtam ejteni. Mutasd már fianc fel. Ez meg kéne fordítani. Bolyána. Ja, a bizony az emétel, hát a Nem. Mindegy. Ja, ha... Akkor nem nagyon mutatjuk magunkat. Az hány millió? Az 8 millió.